Sopronban, mint az ország számos városában is folyamatosan változik az ingatlanpiac helyzete. Az ország nyugati kapujánál mindig is élénk volt a befektetői jelenlét, azonban, hogy ez változott-e, illetve mi jellemzi az albérleti piacot, ennek járt utána stábunk. Egy teljesen felújított lakásban vagyunk, kéménybélelve, új vajlantkazánt kapott az ingatlan, abszolút fürdőszoba, konyha, minden megújult az épületben, beleértve a víz- és villanyvezetékeket is. Egy teljesen felújított belvárosi lakást mutat Baracskai Bence ingatlan szakértő. A 74 négyzetméteres lakás eladási ára kicsit több mint 76 millió forint, de bérelni is lehet. Sopron ingatlanpiaca az elmúlt években rendkívül élénk volt, elsősorban az osztrák határ közelsége miatt. Sokan választották a város lakhelyül, miközben Ausztriában dolgoznak. Jelentős áremelkedésen vagyunk túl minden szegmensben, tehát nagyjából februárig a 1-3 szobás lakások azok nagyon mentek, most kicsit azért ott is van visszaesés, de azért az még egy jó piacnak mondható. Viszont afölött, tehát a soproni családi házak piaca, építéstelkek piaca, ott sajnos azért inkább a pangás szót használnám, ami jobb, illetve új építésűnél magasabb kategóriás, tehát amikor egy 3 szobás lakás mondjuk 85 millió forint, ott azért nincsen sorbaállás, elmegy, nincs is belőle sok, tehát emiatt senki ne számítson áresésre, amivel alig van felújított, illetve új építésű lakás, de az embereknek is, tehát nagyjából olyan 60 millió forintnál van az a vízválasztó, hogy az alatt nagyjából minden, ami lakható, az most is szépen tud működni, viszont fölötte ott már jóval kevesebb embernek van annyi pénze, akár hitelből, akár készpénzre. A hitelkamatok emelkedése és a gazdasági bizonytalanság miatt sok vevő kivár, ugyanakkor Sopron továbbra is stabil piacnak számít a határközelsége miatt. Aki nem teheti meg, hogy saját lakást vásároljon, az albérletet tud kivenni. Ennek piaca is élénk Sopronban. Az albérletpiacon érdekes változások lettek megfigyelhetők az otthonstartnak köszönhetően, tavalyhoz képest kétszerese a kiadó lakásoknak a száma, úgyhogy abszolút jó helyzetben vannak. Meg minőségében is ezek jó lakások, azok, akik szeretnének bérelni ingatlant. És viszont ettől függetlenül ez a korábbi évekhez képest nagy változás, mert a magas kamatok előtt, tehát 4 évvel ezelőtt Sopronban általában olyan 100-120 közötti kiadó lakás volt. Most 100-nál vagyunk, tehát abszolút bérbadó oldalon is ez még jó, csak eddig megszoktuk, hogy azonnal kiteszünk valamit, és pár hét alatt kiadjuk jó bérlőnek. Most ezzel általában belemegy 1-1,5 hónap, mire az ember megtalálja a jó bérlőt. A panellakások iránti kereslet stabil maradt, de felértékelődtek az energiahatékony felújított házak is. Főleg a Sopron közelében lévő települések azok, melyek szintén népszerűek, hisz ott még mindig olcsóbbak az ingatlanok, és sokan szeretik a csendesebb falvakat, melyek gyorsan elérhetőek akár az M85-ös útnak köszönhetően.